Hap, hap, hap. Hap, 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 hap. Hopp. Jól van, Bing. Most, hogy megfürödtél, hap. Felvetted a pizsidet. Hap. Fogod a... takarómat. Hopsz, a takarót? Biztos vagy benne? Azt hittem, a fürdés után a fogmosás következik. Takaró! Hopp! Csak megölelgetem. Ó, olyan jó puha. Igen. Finom az illata. Bizony. Imádom a babatakarómat. Annyira sejmes. Igen. Próbáld ki te is. Igazad van, nagyon sejmes. Sejmes. Megfürödtél? Meg. Pizsit felvetted? Fel. Takaró a kézben? Igen. Minden finom és sejmes? Igen. Mi jön most? Hopiti vús! Hopiti vús? Igen. Hopitinak is fel kell készülnie az alvásra. Csak ugyan? Nézd, neki is van puha takarója. Valóban. A köpenye a takarója. Sejmes. Tessék, Hopiti. Bújj szépen bele a takaródba. Nem felejtettetek el valamit? A fogam. Nem mostam meg a fogamat. Akkor Hopitivussal röpüljetek gyorsan a fürdőbe, és mossatok fogat együtt. Oké. Hopiti! Bing! Mi az? Tessék! Így. Hopiti! Vús! Vús! Ülj csak ide, Hopiti! Segítek! Majd én! Nem kell ebből sok. Tiszta lesz így is a fog. Kiköp. Öblíz. Ding! Ügyes nyuszi vagy. Most Hopiti következik. Lássuk! Tu-tu-tu-tu-tu! Tu! Így, Hopiti, szép tiszta a fogad. Remek, meg vagyunk. Fürdés? Volt. Pizsama? Van. Takaróköpeny? Van. Hopiti vús? Van. Fogmosás? Volt. Mi jön most? Azt hiszem, pisilni kell. Jól van. Végeztél? Igen. Jaj, Flop! Mi a baj? Vizes lett a takaróm. Igen, hát ez elházott. Ugye megszárítod nekem? Sajnos nem lehet. Belelógott a WC-be, csupa kosz lett. Szeretném, ha velem jönne az ágyba. Tudom, Bing. De a takarónak mennie kell a mosógépbe. Ne! Kimosom, amíg alszol. Reggelre megszárad, és megint használhatod. De nekem szükségem van rá. Itt a lefekvés ideje. Ölelni akarom. Tudom, Bing. Ő az alvótársad. Hopp! Hopiti talán megosztja veled a takaróját. De hát túl kicsi. Való igaz. Milyen ad a pintása? Finom, puha. És milyen az illata? Finom az illata. Sejmes? Nem pont olyan jó, mint az én takarom, de azért ez is sejmes. Elég sejmes, hogy aludj vele? Igen, de csak ma estére. Holnap visszakaphatom a takarómat?
Hát persze. Na szóval, fürdés. Volt. Pizsi. Van. Hopiti vús. Van. Fogmosás. Volt. Takaró. Van. Van még valami? Az esti mese. Jól van. Az utcasaroktól nem olyan messze Hopiti lefeküdni készült az este. Hopitiról olvasol mesét? Úgy bizony. Hopitiról és rólad. És a takaróról. És arról. Sziasztok! Flop köpen csinált a takarómból. Így már együtt vúsolhattam Hopitival, de aztán a takaró elázott a WC-ben. Koszos lett és undi. Flop ezért berakta a takarómat a mosógépbe, és szomorú lettem. De aztán Hopiti megosztotta velem a saját köpenyét. Ha nem ölelheted a takaródat, találj valami mást, amivel aludhatsz az éjjel. A takaróval alvás amolyan bink szokás. Olyan sejmes. Valami rátapadt a tollaimra. Ó! Ez itt egy lufi. Debutus vagy! Ez nem is lufi. A lufi az nagy. Igaz, de először a lufi is kicsi. Kell neki egy kis mielőtt nagyra nő. Flop, nem használ. Figyelj! Pa-pa-pa-pa-pam, de még meg kell kötni. Repül a lufi. Most meg hová tűnt? Hm? A lufim. Megnövesztenéd, hogy tudjak vele játszani? Persze. Ha megvárod, hogy csomót kössek rá, akkor ilyen nagy marad. Köszönt nekem! Rajzolj rá egy arcot. Pont. Ó, milyen szépen mosolyog. Szia! Szia, Luffy! Beszél hozzám! Óvatosan, Bing, mert könnyen... Puk! Pedig Luffy is élvezi! Hú! Puf, puf! Poing, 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 poing. Csak óvatosan, ne feledd, a lufi könnyen puk. Hopp. Megpróbálhatom. Próbáld meg, hopp. De finoman hopp a lufikkal. Hopp. Hopp. Aha. Hopp. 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 Puff. Aha. Puff. Hopp! Hopp! Ezt figyeld! Finoman, Bing! Mert könnyen puk! Hová lett a lufim? Talán nem tetszett neki, hogy rúgod. Gyere le onnan! Nem foglak megrúgni! Szia, Luffy! Nézd csak, Flop! Mekkora popom van! Bizony! A Luffy nem biztos, hogy élvezi. Dehogy nem! Bing! Nem esett bajod? Nagyon hangos volt. Hova tűnt Luffy? Mikor felleugráltál, azt mondta puk. Tessék. Ez nem is Luffy. Megint felfújnád nekem, Flop.
Már nem lehet. Sajnos kipukkadt. Vissza akarom kapni. Az lehetetlen, Bing. Kipukkadt. És ha egy lufi kipukkan, akárhányszor próbálod, már nem lehet felfújni. Megtarthatom. Persze. Találjunk ki neki egy jó kis helyet, hogy ne feledkezz meg róla. A pápád dobozomba. Jó ötlet, Bing Nyuszi. Ide is hozom a pápádobozod. Semmi baj, Luffy. A pápádobozomban fogsz majd lakni. Itt is van. Oda nézz, mennyi mindent mondott már pápát. A fekete autóm, aminek elvesztek a kerekei. Nyau. Pápa autó. Ez itt Hobbiti felhúzós salátája. Már nem lehet felhúzni. Pápa saláta. És nézd, a pingvin tollam. Több színű, de már egy szín sincs benne. Pápa pingvin toll. Luffynak jó helye lesz itt. És bármikor meglátogathatom. Bizony. Pápa Luffy. Pápa Luffy. Rajzoljunk egy Luffyt. Így nem felejted el, milyen volt pukkanás előtt. Igen. Rajzolok egyet. Ide. Emlékszel az arcára? Nagyon szépen mosolyog. Nézd csak! Itt van már a fekete autó, Hobbiti salátája és a pingvintól. És most Luffy is. És mit csinál? Csak felszáll, és fel, és feljebb, és feljebb. Most már elrakhatjuk a pápádobozodat? El. Örülök, Bing Nyuszi. Találtam egy Luffyt. Flop fel is fújta jó nagyra. Sok mindent tudtam vele játszani. Azt csináltuk, boing, boing, de nem tetszett neki, ezért aztán... Mikor egy Luffy kipukkad, az úgy marad. Még ha fel is próbálod fújni. Luffyt ezért a pápádobozba kellett rakni. Ha tönkre teszel egy játékot, beleteheted a pápádobozba, ahol mindig megtalálod és soha nem felejted el. A pápádoboz amolyan Bing szokás. Pápá! Flop, ide adnád a Hobbiti vúskönyvemet? Léci! A fürdővízben a könyv könnyen elázik. Még egy Hobbiti vúskönyv is. Flop, kérlek, annyira szeretnék olvasni. Rendben. A könyvek nem szeretnek fürdeni, úgyhogy kintartom neked. Hobbiti vús és a holdőr. Igen! Hobbiti vús! Hobbiti vús szundikált az ágyikójában, mikor meghallott... Sírást! Sírást hallott! Hobbiti ásított. Hobbiti szeret aludni. Vajon ki sírhat? Gondolta magában. Ki lehet bajban? Azt hiszi, a csillag sír. A csillaghoz kell repülnie. Bizony, így van. Hobbiti majdnem vizes lett. Szóval, Hobbiti kimászott az ágyából, kinyújtózott, és kiáltott. Hobbiti! Hoppá! Lassan minden tiszta víz, és a könyvek nem szeretnek fürdeni. Ugorj ki, mielőtt Hobbiti elhusson a csillaghoz. Az a kedvenc részem, mikor elhusson! Így, mi? Hopp-hopp-hopp! Hobbitinek nem kell köpeny a hussanáshoz. Hobbiti! Vús! Jól van. Megtöröllek. Csuka, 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 csuka. Kész is vagy. Hobbiti most elhussan a csillagokhoz! Aztán mi lesz? Ideadod a könyvet most már. Megszáradtam. Persze. Hobbiti elhusson a csillaghoz, de a csillag boldogan várja. Szóval a csillag nem is sírt. Akkor vajon ki sírt? Megnézzük, hogy folytatódik.
Hopiti továbbra is azt hallja. Flop! De rájött, hogy a hold volt az, aki sírt. A holdhoz kell hussannia. De előbb szüksége van valamire. Igen, űrruhát kell felvennie, hogy a holdra hussanjon. Fülek? Aztán mi történik? Hopiti nem jut el a holdig, mert találja az útját egy viharfelhő. Szegény Hopiti. Kezek? Figyelj csak! Úgy hussan, ahogy a kezem! Hús! Ez a viharfelhő úgy eláztatta Hopiti köpenyét, hogy nem tudott a holdra hussanni. Nézd csak, Flop, csupa víz lett. De miközben Hopiti lefelé zuhan az égből, a meleg szellő újra megszárítja őt. Igen, fújt a szél. Aztán mi történik? Hova lett a könyv, Flop? A vízbe esett. Te jó nyúl! Elázott a könyvet. Vizes lett a mesekönyvem. A könyvek nem szeretik a vizet. Azért el lehet olvasni? Ma este már nem. Miért? Mert nagyon vizes. Összetapadtak a lapok. Meg kell várni, míg kiszárad. És mi lesz a Hobbiti mesémmel? Tudod, mesét mindig lehet mondani, ahhoz nem kell könyv. Gyere, most szépen hussanjunk a szobádba, és találjuk ki a saját Hopiti mesénket. Rendben. Menjünk. Emlékszel, mit csinált Hopiti a mesében? Hopiti elhussan a holdra. Bizony. És aztán? Ott találkozik a holdőrrel, de nagyon szomorúnak találja. És miért szomorú a holdőr? Mert nem tud aludni. Bizony. Aztán Hopiti énekel neki egy szép altató dalt. Pam, pam, du-du-du. És a holdőr gyorsan el is alud. Flop. Probléma megoldva, mondta Hopiti, és elhussant egészen hazáig. Hús. Bekucorodott szépen kényelmes ágyába, és azt mondta... Jó ét! Szép kis mese volt. Jó ét, Bing. El akartam olvasni a Hopiti vús és a holdőr könyvet, ezért felvettem az űrruhámat, hogy úgy hússanjak, mint Hopiti. De a könyvem aztán beesett a kádba, és a könyvek nem szeretnek fürdeni. De nincs ezzel baj, mert ha a mese egyszer már megragadt a fejecskédben, akkor te is elmondhatod, még ha a könyv vizes is lett. Az esti meseolvasás, amolyan Bing szokás. Jó éjszakát, Flop! Szia, Hello, Paula. Paula! Szia, Bing! Milyen ennyire sürgős? Van pénzem! Flop megengedte, hogy vegyek egy új játékot, amilyet szeretnék, ugye, Flop? Bizony! A pénzem vehetsz egy játékot. Akkor alaposan gondold meg, mit választasz. Saláta! Ez nagyon tetszik! Parancsolj! Tedd le a padlóra, ott próbáld ki! Csuk-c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 su
A salátát választom. Otthon is van már belőle. Igen. Otthon már van néhány salátám. Szeretnél valami mást? Igen. A tömper. Ugyanolyan, mint Pandui. Oh. Igen, valóban. Azt mondja bip-bip. Meg azt, hogy... Ezt választom, Flop. Rendben. Becsomagoljam neked? Igen, légy szíves. Egy repülő. Igen, a vízi repülő. A pilóta kivehető, és a propeller körbeforog. És így repül. Nyáu, nyáu. Most már biztos, hogy ezt választom, Flop. Jó választás. Igen. Pandó dömperével bármikor játszhatsz. Bizony. Igen. Így né. Az egy lakókocsi. Egy szép lakókocsi. Igen. Nézd csak, ha kinyitod az elejét, kiveheted a sofőrt. Látod? Ez nagyon tetszik. Most már egészen biztos, hogy ezt a kocsit választom. Biztos vagy benne? Igen. Visszatehetem a repülőgépet? Igen. Nagyon tetszik nekem ez a lakókocsi. Remek kis játék. Adok hozzá zacskót. Szula! Szia, Bing! Szervusztok! Szia! Nocsak, milyen nagy itt a forgalom. Van egy kis pénzem. Nekem is. Veszek új játékot. Gyere, Amma! Én is választok egyet. Jól van, drágám. Itt az összes pénzem. Köszönöm. Tessék a visszajáró. Köszönöm szépen. Viszlát, Bing. Jó szórakozást. Meg lesz. Mehetünk játszani az új lakókocsimmal? Persze. Menjünk. Sziasztok! Szia, Flop! Odakint leszek, Szula. Rendben! Mi a baj? Azt hiszem, inkább a repülőgépet szeretném. Megkérdezhetjük Paulát, hogy nem gond-e, ha kicseréled. Akkor gyere. Hello ismét. Szeretném kicserélni egy másik játékra. Nem gond, Paula. Dehogy is. Köszönöm. Gyere, Flo. Flop, hova lett? Hova lett a vízi repülő? Nem tudom. Ott volt a polcon, nem igaz? Eltűnt. Paula talán tudja, hol van. Bing, nézd, mit vettem! De az az én repcsim. Butuska, Bing, ez az én repcsim. Én választottam. De én meggondoltam magam. Én akarom a repcsit. Nos, te a lakókocsit választottad, Bing. És tetszik is neked. Igen. Azt a lakókocsit nem is láttam. Sárga és rózsaszín. És ül benne valaki. És így csinál. Nézd. Játszhatok vele, Bing? Igen, tessék. Oké, akkor te játszhatsz ezzel. Köszönöm, Szula. Hello, pilóta bácsi. Nekem jobban tetszik a lakókocsi. Nekem pedig a repcsi. Úgy tűnik, hogy cserélnetek kellene. Igen, tiéd lehet a lakókocsi, és akkor enyém a repcsi. És akkor együtt játszhatunk. Úgy van. Ügyes vagy, Bingusi, és te is ügyes vagy, Szula. Új játékot
vásároltam, de csak egyet választhattam. Olyan sok játékot láttam, nehéz volt dönteni. A lakókocsit választottam, de aztán eszembe jutott a repcsi. Inkább azt szerettem volna, de Szula már kiválasztotta a repcsit. Ezért szomorú lettem, de aztán játékot cseréltünk, és enyém lett a tengeri repcsi. A játékválasztás amolyan Bing szokás. Még mindig tetszik Szula lakókocsia. Milyen remek kis nap volt, nem ez igaz, Pandó? Ez elképesztően jó volt. Mikor megyünk vissza? Nézd! Ég veled, Viszlát! Imádom a strandot. Én is. Szeretnétek még visszamenni? Ó, igen, menjünk még. Jó így, Bing. Pandó, még nem mehetsz haza. Mm-hmm. Nálunk hagytad Bulabalút. Bulabalú! Igen, szükséged lesz rá. Nem sokára lefekvés. Bulabalú, Bulabalú! Merre vagy? Merre vagy? Hol vagy? Így né. Ó, hát itt vagy. Mutassuk meg neki, hogy mi mindent találtunk. Jó. Nézd, Pandó! Ó, a kagylóházak! Megkínálhatlak egy kis teával, Paula. Köszönöm, Flop. Ez nagyon tetszik. De ez tetszik a legjobban. Azt én találtam. Az enyém. Ezt megtarthatod. Olyan, mint egy répa. Répa kagyló. Nyam, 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 nyam. Egy nekem, egy neked. Egy neked és egy nekem. És egy neked. És egy nekem. Flop, gyere és nézd meg! Enyém a csíkos kagylóház. Oh. Igazán szépek. Olyan illat van, mintha a tengerparton lennénk. Talán még hallani is lehet a tengert. Csacsi Flop, a tenger nincs itt a szobában. Hallgass csak! Mégis hallani lehet a tengert. Én is meghallgathatom. Persze. Én is hallom a zúgást. Figyelj. Igen. Pandó. Elálmosodtál? Nem. Bújócskázzunk. Jó. Mindjárt lefekvés idő van. Csak egyet. Jó, csak egyet. Én bújok el. Én vagyok a hunyó. Egy, kettő, három, négy, öt, hat, hét, nyolc, kilenc, tíz. Aki bújt, aki nem, jövök. Pandó nagyon ügyesen bújkál. Oda búj. Megvan. Itt lesz. Rendben. Nem ide bújt. Flop. Sehol sem találom Pandót. Szeretnéd, hogy segítsek? Igen, légy szíves. Nos, nézzük meg az emeleten. Mit gondolsz, hol lehet? A szobámban. Nézzük meg. Pandó kagylóháza. Nézd, Flop! Pandó az ágyamban bujkál! Nem hinném, hogy bujkál. Nézd csak meg jobban! Flop! Elaludt! Az én ágyamban! Ébresztő! Bing! Milyen jó búvó helyet talált! Nem is bujkál! Elaludt! Az én ágyamban! Felébresztenéd nekem, Flop! Ha elaludnál, te sem szeretnéd, hogy felébresztenek, Bing. Nem, nem szeretném. De így mi lesz velem, Flop? Én hol fogok aludni? Az ágyadban. Elég nagy mindkettőtöknek. Mint egy ott alvós buli. Igen. Nézd csak, mit szólnál, ha Pandóval osztoznál az ágyadon? De Pandó nem vette fel a pizsamáját. Nem.
túl fáradt volt hozzá. Bizony. Ó, én is alhatok úgy, hogy nem húzok pizsamát. Hát persze. El kell mennem vécére. Jó ötlet. Utána pedig mos fogat. Gyere! Vicces ebben az irányban aludni. Hopp, hopp. Parancsolj. Oda raknád Pandó mellé? Léci, Flop. Hát hogy ne? Hogy hallja a tengert, amikor felébred. Ó, nagyon fog örülni. Ügyes vagy, Bingyuszi. Tessék. Hopiti. Szép álmokat. Aludj jól. Jó éjszakát. Jó éjt, Bing. Jó éjt, Paula. Holnap találkozunk, Pandó. Pandóval strandolni voltunk. Aztán szétosztottuk a kagylóházakat. Az enyém olyan, mint egy répa. Pandó a csíkosat választotta. Olyan a hangja, mint a tengernek. Aztán elkezdtünk bújócskázni, és Pandó elbújt az emeleten. Elaludt az én ágyamban. Ez nem tetszett nekem, mert az az én ágyam, nem az övé. De Paula azt mondta, hogy ez olyan, mint egy ottalvos buli. Az osztozkodás amolyan Bing szokás. És nem is kellett pizsamát húznom. Izzi! Ó, ez Amma lesz. Biztosan érted, Jössula? Nem akarom, hogy hazamenj. Nekem sincs hozzá kedvem. Bújjunk el! Jó! Szia, Amma! Szia! Szula készen áll az indulásra? Nos... Mit csináltál azokkal a kicsikkel? Hisz itt voltam. Szula csillogós cipője. Itt kell lennie valahol. Megvagy! A tálalóban keres. Kár, hogy nem találom, pedig Szula kedvenc incsi-fincsi sajtos spagettiét főztem ma. De így egyedül kell megennem az egészet. Imádom! Az incsi-fincsi sajtos spagetti! Szula! Intulás, Szula! Bing! Pimasz kis Lucy! Lássuk csak, emelje fel a kezét, aki jól érezte magát. Tartsátok a levegőben, majd incsetek vele búcsút. Viszlát! Szia! Nem akarok elbúcsúzni. Én sem akarok elbúcsúzni. Rendben, akkor maradunk még egy kicsit. Szuper! Hogy rendet rakjunk a házban. Okay. Rendben. Visszafelé számolok pakolás közben. És amikor a nullához érek, Szulának ideje hazaindulni. Mehet? 10 savanyúbi. 9 savanyúbi. Fogd meg. Fogom. 8 savanyúbi. 7 savanyúbi. Viszem is. A cipőm. Mert hol van a párja? 6 savanyúbi. Megtaláltam. 5 savanyúbi. Nem mehetek haza csillogós cipő nélkül. 4 savanyúbi. Ó, akkor dugjuk el. Jó. És akkor sosem kell elbúcsúznod. Így van, örökre maradok. Igen, gyere! Savanyúbi, még számolok. 7 savanyúbi. 1 savanyúbi. És 0. Hová
rádugtátok Szula cipőjét. Itt van a szekrényben. Itt nincs. Ha Szula cipője lennék, bepújtam volna a szennyes kosárba. Szula! Aha! És hol van a párja? Bing! Szula csillogós cipőjét, ugye nem a WC-be rejtetted el? Gyerünk, ugorj le! Ó, egek! Bing! Bing, nyuszi, ismered a szabályt? Ami nem pisi, papír vagy kaki, az nem való a WC-be. Fúj! Fúj! Akkor mossuk ki ezt a szegény cipőt. De nem akartam, hogy Szula hazamenjen. Ezért dugtam oda a cipőjét. De most vizes lett, Bing! Gyere, Szula! Keressünk valamit helyette a lábadra. Bing összevizezte a cipőmet. Könnyen meg fog száradni. Bing, hogyan áztattad el Szula cipőjét? Bedugtam a WC-be, de nem akartam eláztatni. A WC-be rejtetted? Nem akartam elbúcsúzni. De így nem szép a búcsú, hanem csúnya. Ó, csúnya. Bing, hogyan tudnád szebbé tenni a búcsút? Ne haragudj, hogy összevizeztem a cipődet. Helyette felveheted a sárga csizmámat. A gumicsizma nem ázik át. Ez kedves tőled, Bing. Szula, felpróbálod? Hát jó. Felemás cipőben akarok hazamenni. Vicces. Visszaveheted a cipődet, majd ha megszáradt. Te pedig visszakapod a csizmát, ha átjössz hozzánk. Holnap átmehetek játszani? Persze, hogy átjöhetsz holnap játszani, Bing. Ez az! Rendben. Viszlát, Bing. Viszlát, Flo. Viszlát, Amma. Szia, Szula. Szia, Szula. Szia, Bing. Viszlát. Viszlát. Sziasztok. Szia. Sziasztok. Viszlát! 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 Szula nálunk játszott, és nem akartunk elbúcsúzni, ezért eldugtuk a csillogós cipőjét. Az egyiket a WC-be dugtam, ezért elázott és büdös lett. Szula szerint így nem szép, hanem csúnya a búcsú. Ezért odaadtam neki a sárga gumicsizmám. Aztán elbúcsúztunk. Viszlát! Viszlát! Ami nem pisi, vagy kaki, vagy papír, azt nem szabad a WC-be dobni. A búcsúzás amolyan Bing szokás. Viszlát! Kérek szépen még ragacsot. Tessék, Bing. Ragacs. Ragacs szallag. Kérhetek még? Charlie! Kis butus! Koko, minden rendben? Elvágtam az ujjamat! Vérzik! Te jó ég! Megvágta a papír! Nagyon fáj! Igen. Ez bizony fájdalmas, de meg lehet gyógyítani. Kell egy raktapasz! Ne nyúj semmihez! Hozok neked raktapasz! Szegény Koko! Na, Koko, melyiket szeretnéd? A lilát kérem! Megkaphatom a narancssárgát! Nem, Bing! Csak akkor kaphatsz, ha te is annyira megsérülsz, mint én! Kokónak igaza van. A sebb tapaszt csak akkor kell, ha tényleg szükség van rá. Így. Most jobb? Hát, még mindig fáj. De egy kicsit, mintha jobb lenne. Köszönöm, Flop. Szegény Koko. Most már nem tudok rajzolni. Pihentetnem kell az ujjamat. Én leszek Bingápoló. Remek ötlet. Ide nézz, Charlie. Igyekezz. Kezelésre van szükségem. Mondd el szépen, hol fáj. Itt.
Nagyon bátran viseled. Tudom. Charlie! Hallgatóznom kell. Most megmérjük a lázadat. Au! Még! Bocsánat. Finoman bánj Kokó ujjával. Oké. Négy óra van. Az az idő, te butus. Nem szabad, Charlie. Azzal kalapáljuk a térdet. Tessék. Szóval, mondd, hogy poing. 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 Remek, most már jobban vagy. Most én leszek a nővér, te meg a beteg. Oké. Feküdj le, te most nagyon beteg vagy. Kaphatok egy sebb tapaszt? Nem, Bing, csak akkor kaphatsz, ha tényleg szükséged van rá. Jaj. Nem szabad megrágni. Inkább keresünk neked valamit, amit megehetsz. Gyere, Charlie! Nos, mondd el, hol fáj. A karom. Nagyon-nagyon fáj. Most már kaphatok raktapaszt? Jaj, nagyon betegnek tűnsz, Bing. Akkor kaphatok raktapaszt? Tessék, ígni. Jaj, ne! 400 millió fokos vagy! Most már tényleg nagy szükségem van egy sebb tapaszra. Léci! Jó, legyen! Hát sajnálom, elfogyott a dobozból. Csinálhatunk! A ragacsos szallaggal! Jól van, Bing! Tessék! Kaptam egy sebb tapaszt. Bing, még nem mondtam, hogy jobban vagy. Nézd, Flop! Igen? Én is kaptam egy sebb tapaszt. A ragacsos szalagból csináltuk. Látom. Egy kicsit csiklandoz. Azért, mert ez nem igazi raktapaszt, mint az enyém. Nem gond, Bing. Nem tetszik nekem, Flop. Viszketek tőle. Leveszed nekem? Megpróbálhatom. Igazán sajnálom. A ragacsos dolgok fájnak, ha letépjük őket. Majd én nővér vagyok. Nem, én akarom csinálni. Jól van. Biztos vagy benne? Segíthetek? Ne, le tudom szedni. Nem bírom leszedni. Nos, miért nem szeded le a karodat a raktapaszról? Hogyan? Azt gyakorolni kell. Emeld fel a kezed, mintha madár lennél. Aztán engedd le. Jól van, remek. Fel és le. Ez az. Fel. Le. Le. Fel. Fel. Le. És most belekapaszkodom a raktapaszba. Fel. Fel. És gyorsan. Le. Flop. Leszedtem. Hadd nézzem. Azért egy kicsit fáj, Flop. Tudom, mivel segíthetünk rajta. Ezt a nagyok iskolájában tanultam. Tessék, ettől jobb lesz, meglátod. Jobb már? Igen. Köszönöm, Kokó. Ügyes vagy, Bingnyuszi. És nagyon bátor vagy. Te is ügyes vagy, Kokó nővér. Köszönöm, Flop. Igazán jól tudok gyógyítani. Kokó megvágta az ujját, ezért Flop rakott rá raktapaszt, amitől jobban lett. Én is szerettem volna egyet, ezért csináltunk egy ragacsos szallagtapaszt, de ráragadt a bőrömre, és nem akart lejönni. Fájt is. Szóval Flop segített levenni. Úgy csináltam, mint egy repülő madár. Fel és le, fel és le. Megcsináltam, és most sokkal jobban vagyok. A raktapaszozás amolyan Bing szokás. De csak akkor, ha tényleg szükség van rá. Szula! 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 Én vagyok az! Jó reggelt! Milyen türelmetlen valaki. Igen, én.
én! Flop elvisz minket a strandra! Gyere már, Szulá! Flop! Tessék! Szia, Bing! Van egy új labdám! Ezzel fogok játszani a medencében, mindenkit lefröcskölök! Van húvá szemüvegem! Igazán jól áll! Na és te, Flop? Te mit hoztál? A piknikkosarat. Á, belenézhetek? Persze! Ó, ívóli, szőlő és szendvicsek! És réparudak! Na meg zapkex! Sütöttem nektek egy kis répás süteményt a medencés pikniketekre. Ó, köszönjük, Amma! Répás sütemény! Ó, ez is megy a kosárba! Nyam, nyam, nyam! Nyam. Köszönjük, Amma! Nagyon szívesen, Flop! Indulás! Haladjunk! Várjatok csak egy percet! A gyermekmedencénél nagyon sokan lesznek, szóval mindig maradjatok Flop közelében, pajkos kis majmocskák, hogy lásson benneteket. Megígérjük! Lassan a testtel! A vízben nem szaladgálunk, rendben? Jól van! Rendben! Induljunk, Bing! Hány a strand? Csak még egy pillanat! Jaj, Amma! A legfontosabbat kihagytam. Nem pisilünk a medencébe. Soha nem pisilnék bele a medencébe. Én se fogok. Jó szórakozást! Viszlát! Viszlát! Gyere, Bing, fussunk előre! Imádom a strandot. Amikor odaérünk, beledobom az új labdámat a medencébe. Én pedig lemegyek a víz alá. Sőt, azonnal fel is veszem a szemüveget. Viccesen nézel ki. Nagyok a szemeid. Kék lettél, Szulá. Nem is igaz. Meg a fák, meg a fű. Még te is kék vagy, Flop. Igyekezzünk, mindjárt ott leszünk. Csipkedd magad, Flop. Gyerünk. Mi ez? Mit jelentenek ezek? Először is nem szabad labdázni a medencében, mert az fröcsköl. Pedig egész nap labdázni akartam. Placs, placs, placs. Jól van. Flop, az mit jelent? Nos... Én tudom, nem szabad futni. Amma figyelmeztetett bennünket. Úgy van. Na és az ott? Ham, ham. Azt jelenti, nem szabad enni. Mi lesz így a piknikünkkel? Bing, a vízben nem szokás piknikezni. A medence mellett csinálják. Bizony, nem szeretnéd, hogy elázzanak a répás sütemények, ugye? Az ázott szendvics nagyon undi lehet. Blé! Blé! Jól van. Szóval, nincs fröcskölés, nincs futkározás, és nincs blé. Jól mondom? Ó, és nem pisilünk a medencébe. Rendben. Hát akkor... Futi, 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 futi. Ó, hol vannak a többiek? Flop, nézd! Ó, ott teringették. Jaj, ne! Hol van a víz? Úgy tűnik, nem töltötték fel a medencét. Így nem játszhatunk a vízbe. Így nem csinálhatunk semmit. Szerettem volna búvárkodni a medencében. Ez így nem mókás. Ó! Biztos vagy benne? Lehet, hogy nincs benne víz. De a medence még itt van. Bing, nem szabad labdázni a gyerek medencében. Lefröcskölsz! De hát nincs is benne víz. Bizony. Ha nincs víz, nincs mivel fröcskölni. Tényleg. Na és futkározni lehet? Hogyne. Nem vizes a talaj, nem tudsz elcsúszni. Bing, kapd el! Kapd el! Elkaptam!
ebédidő van? Bizony. Piknikezhetünk a medencében, nincs benne víz, szóval az étel nem lesz be. Jó ötlet, Szula. Annyira szeretem a víz nélküli medencéket. Így még mókásabb. Látjátok, szerencse, hogy nem töltötték fel. Na, ki kér egy szendvicset? Én kérek szendvicset. Nyom-nyom. Répás süti. Sziasztok! Szulával elmentünk a medencéhez. Nagyon izgatottak voltunk. Kaptam egy búvárszemüveget, de amikor odaértünk, láttuk, hogy a medencében nincs is víz. Elszomorodtunk, de aztán Flop megengedte, hogy játszunk a medencében. Képzeljétek, a szendvicset és a sütit a medencében ettük meg. Ha nem csinálhatod azt, amit szeretnél, csinálj valami egészen mást. Hát, ha mókásabb lesz. Az üres medencében játszadozás amolyan Bing szokás. De belepisilni akkor sem ér. Mindenki pizsiben? Igen. Fogat mostatok? Igen. Mi jön most? Hopiti vús! Mi lesz a jó étjátékkal? Én minden este azt játszom. Nálunk nincs olyan. Mi hopiti játékot játszunk. Tudod, mindenki máshogy készül a lefekvésre. Az ottalvás lényege, hogy megismerjétek egymás szokásait. Vagyis hopitizhetünk, és játszhatunk jó étjátékot is. Ú, igen. Mi az a jó étjáték? Megmutatom. Először is kellenek a színes tündéregerek. A színes tündéregerek is átjöttek aludni? Nem bírok elaludni az egereim nélkül. Én sem tudok hopiti nélkül. Ismeritek egymást? Szia! Májolát vagyok. Én vagyok a színes tündéregerek királynője. Mindegyiküket ugyanúgy szeretem, de őt kedvelem a legjobban. Hopiti vagyok. Szia! Én pedig Scarlett. Hello, a nevem Hopiti. Szia, Honey vagyok. Én pedig Hopiti. A nevem Amber, az enyém Brooke. Sky vagyok, én pedig Fern. A nevem Hopiti Vús. Ó, majd megmutatom, mire képes Amber. Itt kell megnyomni. Ó, inkább meglepetésnek tartogatom. Oh. Majd meglátod, ha már betakaróztunk. Ez az összes babát, Kokó? Igen. Oh. Jól van. Akkor most már játszunk Hopitivel. Hé, várj egy pillanatot. Még nem játszottunk a jó étjátékkal. A színes tündéregereknek mindentől el kell köszönniük a szobában. Miért? Azért, mert ez a jó étjáték. Gyere. Ó, oké. Jó ét, fiókos szekrény. Jó ét, fiókos szekrény. Jó ét, ruhás szekrény. Jó ét, ruhás szekrény. Jó ét, függöny. Jó ét, függöny. Jó ét, játékok. Jó ét, lámpa. Jó ét, szőnyeg. Jó ét, könyvek. Jól van. Jó ét, minden más holmi. Akkor most játszhatunk hopitiset. Így kell csinálni. Hopiti. Úúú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 
Hopitírós! Tehát megvolt a jó étjáték. Igen. És a hopiti játék is. Igen. Mi jön most? Esti mese! A jó puszi! Van kedved hozzá? Igen, benne vagyok. Remek ötlet. Te adod az első jó étpuszit. Jó ét, Koko. Köszönöm, Bing, de ne engem puszilgass, hanem Hopitit és a tündéregereket. Ó. Jó ét, Hopiti. Mua. Te jössz. Jó ét, Hopiti. Mua. Te jössz, Flop. Ó, jó ét, Hopiti. És most megpuszíjuk a tündéregereket. Jó ét, Violet. Mua. Most te köszönszel tőle. Jó ét, Violet. Mua. Jó ét, Scarlett. Mua. Jó ét, Honey. Mua. Mua. Jó ét, színes tündéregerek. Bing, nem köszöntél el mindegyiküktől? De igen. Jó ét mindenkinek. Olvasol nekünk mesét? Persze. Ó, előbb hoznál nekem egy pohár vizet, Flop? Már is. Feküdjetek le és helyezzétek magatokat kényelembe. Rögtön hozom a vizet. Csúszaréb, nem férek el tőled. Hideg
a lábad. Annyi hely van a te oldaladon. Ó, felkapcsolom a baglyos éjjeli lámpát. Várj, kapcsold le. Megmutatom Ember különleges képességét. De nekem kell a baglyos alvós fény. Tetszeni fog. Tessék, fogd meg. Oké, mehet? Igen. Ezt figyeld. Jaj, ez nem tetszik nekem. Mi a baj? Túl sötét van. Kapcsold fel a lámpát. Nyomd meg a gombot. Ó, miért van itt ilyen sötét? Kokó lekapcsolta a villanyt. Sötétnek kell lennie. De miért kell sötétnek lennie, Flop? Nos... Fel akarom kapcsolni a bagoly lámpát. Kokó, mit szólnál mindkettőhöz? De akkor nem fogjuk látni, hogy mit tud Ember. Már értem. Ha lekapcsoljuk a lámpát, sokkal jobban fog látszódni. Nem jelent gondot? Rendben. De csak rövid időre. Rendben. Szép narancssárga. Látod? Mondtam, hogy tetszeni fog neked. Ez az én alvós fényem. Megmutatom az enyémet. Ó, ő egy bagoly. Flop, éghet mindkét alvós lámpa. Persze. Na, ki szeretne hallani egy mesét? Én! Jól van. Egyszer réges-régen Hopiti Vús találkozott az Ember nevű színes tündéregérrel. Sziasztok! Kokó átjött hozzánk aludni, és elhozta az összes színes tündéregerét. Játszottunk olyat, amit én szoktam, Hopitiset, és a jóét játékot is. De aztán Kokó lekapcsolta a villanyt, és én nagyon féltem. Aztán Ember a színes tündéregér világítani kezdett, és én felkapcsoltam az alvós lámpát, ha valaki átjön hozzád aludni. Lehet, hogy máshogy készülődik a lefekvéshez. Ilyenkor együtt lehet játszani. Az ottalvás amolyan még szokás. Alvós fényt is cserélhettek. Jaj, ezt úgy imádom! Gyere, táncolj velünk! Ez az! Rajta. Lássuk a Charlie táncot! Charlie! Hurrá! Jól rázott, Charlie! Szerintem nem sokára járni fog. Charlie! Hadd lássuk! Nem sokára járni fogsz! Szerinted mikor fog felállni? Nehéz megmondani pontosan, de úgy tűnik, hogy lassan készen áll. Ez szuper! Még egyszer! Mi a következő? Ez legyen! Jó! Szeretem ezt a dalt! Óvatosan! Charlie! Parancsolj! Ez az én csengettyűs cipőm. Megnézhetem? Igen, tessék! Ez már túl kicsi a lábadra. Ő is volt pici. Nézd, ott vagyok, a csengettyűs cipőmben. Nagyon cuki voltál. Hol van a másik fele? Nem tudom. A kosárban nincs. Biztosan elbújt, de vajon hova? Csengettyűs cipő, csengettyűs cipő. Csengettyűs cipő. Csengettyűs cipő. Nem ezt keressük. Ezt már egyszer megtaláltuk. Csengettyűs cipő. Megtaláltam. Az egy büdi zokni. Csengettyűs cipő. Hol lehet? Megvan. Vedd fel. Egy, kettő, csengettyűs cipő. Köszönöm, Kokó. Olyan édesek.
Túl nagyok a lábaid. Igen. Kis csengetjük. Nézd, Flop. Megnőttél. Meg. Nagy lábú lettem. Nézd a csengetjűs cipőmet, Charlie. Ó, Charlie. Én is felpróbálhatom. Csak egy kis időre. Azonnal visszaadom. Jól van. A te lábad is túl nagy bele, Kokó. Nem a lábamra húzom őket. Nézd! Oh. Sétálnak az ujjaid. Piros molyhos csengettyűs cipők. Most te jössz, Bing. Oké. Sétálok, sétálok, sétálok. Hadd próbálja fel Charlie is. Ó, remek ötlet. Jól van. Várj, nem mocorog, Charlie. Tökéletes méret. Nagyon tetszik neki. Mi lesz, Charlie? Táncolj. Tetszik neki a csengettyűs cipőm. Odáig van érte. Flop! Charlie, mit tette el? Ó, Charlie! A csengettyűs cipőmben tette meg az első lépéseit. Bizonyám. Ming, a cipődben Charlie tud járni. Talpra állt! Fel kell! Úgy van. Charlie, te jártál! Ó, Charlie! Ó, Charlie! Ming cipőiben jártál! Olyan kis aranyos így. Neki adhatnád. De ez az enyém. Nos, rád már nem jók a cipők. És Charlie-nak nagyon-nagyon tetszenek. Tudom, de ezek az én csengettyűs cipőim. Úgy tűnik, hogy Charlie legalább annyira szereti ezeket a cipőket, mint te. Talán játszhat velük, de csak rövid ideig. Jó, csak rövid ideig. Gyere, Charlie, majd én visszahúzom a lábadra. Mink csak segíteni szeretne. Igen, tiéd lehet a csengettyűs cipő. Egy rövid ideig. Bizony. Tessék. Charlie, köszöni szépen neked. Oh, vajon megint járni fog? Gyere ide, Charlie! Charlie! Oh, na hát, megint jár! Köszönjük, Bing! Megtarthatod a csengettyűs cipőmet. Oh, kedves tőled, Bing Nyuszi! Csengettyűs, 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 csengettyűs! Sziasztok! Megtaláltam a régi csengettyűs cipőmet. Most már nagyon kicsi rám, mert sokat nőttem, szóval ráadtuk Charlie-ra. De ő meg akarta tartani, ettől rosszul éreztem magam, hiszen az én csengettyűs cipőm. De aztán Charlie járni kezdett, most először! Mindannyian nagyon izgatottak lettünk. Azt mondtam neki, hogy megtarthatja a cipőket, mert neki szüksége van rájuk. A csengettyűs cipőben járás amolyan Bing szokás. És mostantól Charlie szokás is. Jól van, mehetsz. Ez az! Paula, most te vagy a kapus. Rendben. Szia, Pando. Szia, Bing. Hello, Bing. Paula, Pando átjöhet játszani? Hát persze. Hurrá! Hurrá! Később találkozunk. Pando! Ha-ha! Te is füstölsz! Nézd! Én vagyok a sárkány! Én pedig egy vonat! Sihuhuhu! Sihuhuhu! Flop! Pando átjött játszani, nekem pedig sárkány leheletem van! Nézd! Ó, eltűnt! Gyere már!
Sihuhu! Sihuhuhu! Miért nincs már sárkány lehelleten, Flop? Mert a házban meleg van. Próbáld meg odakint, a hidegben. Figyeld Pandót. Látom. Visszajött! Bizony! Megint sárkány vagyok! Elég hideg van ahhoz, hogy mindannyiunknak sárkány lehellete legyen. Vigyázz, jön a sárkány! Rár, Pandó! Vigyázz, jön a vonat! Most felfallak! Előtt téged a vonat! Pandó, nézd! Mi lehet ez? Nem tudom, de hideg. Ez jéghideg. Igen. Jéghideg. Jéghideg. Nézd, mit találtunk. Nagyon-nagyon hideg. Fogd meg. Ez, gyerekek, egy jégcsap. Szerintem csodaszép. Csodaszép. A kezem is jéghideg lett tőle. Az enyém is. Nos, mit szólnátok egy kis forró csokihoz, hogy felmelegedjetek? Ez az forró csoki. Az a kedvencem. Bing, igen? A jégcsapok odakint szeretnek lenni. Ide bent a házban hamar elolvadnak. De szeretném megtartani. Nos, mit szólnál, ha betennénk a fagyasztóba? Így együtt alhat a jég barátaival. Szép álmokat, jégcsapocska. Forró csokoládé. Várj csak egy kicsit. Szerintem még túl forró ahhoz, hogy megidd. Miért nem ihatjuk meg? Előbb le kell hűlni egy icipicit. Flop, még mindig hideg a kezem. Az enyém is. Az enyém nem az. Majd én felmelegítem. Kész szendvicset csináltunk, Flop. Valóban? Meleg kész szendvicset? Jobb már. Igen. Az enyémet is. Már is finom, meleg. Megnézem, hogy iható-e már. Bing, ne! Bing. Jaj, megégetted az ujjadat. Le kell hűtenünk, akkor majd nem fog fájni. Ez nagyon fáj. Kell valami hideg, ami csillapítja a fájdalmat. Például a jégcsap. Remek ötlet. Tessék, markold meg. Na, milyen? Hideg. Most már megihatjuk, Flop. Még nem. Biztos, hogy várnunk kell még vele egy kicsit, hadd hűljön tovább. Jobb most már az ujjadnak, Bing? Igen. Örülök, hogy már nem fáj. Vizes lett. A jég lehűtötte a megégetett ujjacskádat. Rakhatunk jeget a forró csokoládéba? Persze. Ahhoz viszont tiszta jégre van szükség. Tessék. Jeges forró csokoládé. Nézd, Flop, egyre kisebb lesz a jég. Belekeveredik a csokiba. Most már megihatjuk? Hadd nézzem. Pont jó a hőmérséklete. Ez finom. Finom? Igen. Meleg lett a pocakomban. Igen, az enyémben is. Most már kimehetünk a kertbe játszani? Persze. A forró csoki majd melegen tart. Nem fogtok fázni. Gyerünk, Pandó! Menjünk! Ez az! Irány az udvar! Sziasztok! Ma nagyon hideg volt, és Pandóval találtunk egy jégcsapot. Flop csinált nekünk forró csokit, de túl forró volt, és megégette az ujjam.
Megmarkoltam a jégcsapot, és többé már nem égetett az ujjam. Aztán a forró csokoládéba is tettünk jeget, hogy megihassuk. Ilyen finomat még soha nem ittam. Ha valami túl forró, és raksz bele hideget, pont jó hőmérsékletű lesz. Türelmesnek lenni? Amolyan Bing szokás. Ne fogd meg, amíg forró. Mert ott vagyunk. Ne állj meg, Flop! Nézd, azt ott! Nagyon szép papírsárkány. Ó, én is szeretném reptetni az enyémet. Rendben. Ha megfogod az egyik végét, akkor... Majd én! Nem akar kijönni. Miért nem csináljuk együtt? Jó. Én tartom ezt a végét, mehet? Mehet. Jól van. Húzd! Szia, Hopiti! Hopiti Vus egy kicsit összegabajodott. Nem. Talán így jó. Igen, kicsomagoltam. Jól van, kipróbálhatom? Tessék, jó erős szél fújdogál. Ideális a sárkány eregetéshez. Hopiti Vus! Hoppá! Vus! Mi lesz, Hopiti? Figyeld meg, ők hogy csinálják. Hű, nagyon gyorsan futnak. Hopiti! Vús! Nézd! Ez az! Futnak vele, és szépen felemelkedik a magasba. Nézzenek oda! Én is ezt fogom csinálni. Jó. Mit szólnál ahhoz, ha megfognám a sárkányt, te pedig a zsinort? És akkor... Egyedül is menni fog. Gyorsan futok, és jól dobok. Jól van. Hopiti! Vus! Hurrá! Felrepült! Te is láttad, ugye? Majdnem fent maradt. Igen, láttam. A lényeg, hogy fuss tovább, és akkor felröppen a magasba. Tessék, még több zsinór. Köszönöm. Hopiti! Vus! Egész jól csináltad. Mit szólnál, ha legközelebb én tartanám a zsinort, hogy tudj szaladni? Meg tudom csinálni. Bing! Szia! Ez Pandó! Szia, Pandó! Szia, Flop! Szia, Bing! Hello, Paula! Szia, Pandó! Szia! Elhoztam a sárkányomat! Hopiti Vus! Reptessük! Remek sárkányod van, Bing. Lefogadom, hogy jó magasra repül. Igen, és rögtön meg is mutatom neked. Ez az, menjünk! Reptessük! Igen, tarthatnád te a sárkányt, Pandó. Ez az! Szeretném egyedül csinálni. Szaladni kell hozzá! Ez nagyon, az! Nagyon, nagyon gyorsan! Bing, várj! Hopiti! És aztán feldobod a sárkányt! Vus! Juhú! Rajta, Bing, reptest! Gyerünk, sárkány! Szaladj, Bing! Várj, Bing! Várj! Pandó, nézd hátra! Hopiti Vus! Gyere, hol már, van a sárkányom? Bing! Hopiti! Jaj, ne! Jaj, ne! Teljesen tönkrement! Sajnálom, Bing. Hopiti Vus. Drágám, milyen kár. Teljesen összegabajodott. Meg tudod javítani? Nem is tudom, Bing, de próbáljuk meg. Ezt csomónak hívják? Talán segít. Még mindig gyűrött. Igen. Nem tudom megcsinálni. Igen, bizony, egyedül nehéz. Én segíthetek. Hopiti meggyógyult. Visszatért közénk. Most már fog repülni? Reméljük a legjobbakat. De nem tudok egyszerre futni és feldobni a sárkányt a levegőbe. Talán lehet, hogy nem is kell. Nézd csak oda. Na hát.
Szóval kell egy futó? Igen, én. Én gyorsan tudok futni. Jó. És kell valaki, aki feldobja a sárkányt. Vós! Ó, majd én megcsinálom. Jó. Én előre futok Hopitival. Pandó meg feldobja a levegőbe. Jó lesz, Pandó? Igen! Készen állsz? Igen. Akkor futi, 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 futi! Hopiti! Juhu! Készülj, Pandó! Vús! Hű! Hopiti repül! Megcsináltuk, Pandó! Nézd, Flop! Ügyes vagy, Bing! Nézzétek Hopitit! Repül! Ó, milyen magasan van! Ez az! Sziasztok! Megpróbáltam teljesen egyedül reptetni a Hopitivus sárkányomat. Nagyon nehéz egyszerre futni és feldobni a papír sárkányt. Aztán a sárkányom nekirepült egy padnak. Összegabajodott a sinórja, és meg is gyűrődött. De aztán sikerült megjavítani. Aztán elkezdtem szaladni, és Pandó feldobta a levegőbe. Buhá! Feljutott egészen a fellegekig. Ha nem tudod egyedül reptetni a sárkányodat, kérj meg valakit, hogy segítsen neked. A papírsárkányozás amolyan Bing szokás. Imádom a papírsárkányokat. Szia, Arlo. Hello, Arlo. Szia, Paula. Szervusz, Bing. Flopnál van a bevásárló lista. Segítek neki. Ó, szia, Flop. Hello, Paula. Mi az első? Lássuk csak. Az első dolog a káposzta. Káposzta! Ah, itt van. Köszönöm. Na most, kell még nekünk 6 darab répa. Már is hozom. Répák. 1, 2, 3. 3 répa van nálam. Szuper! És ezzel 4, 5 és 6. A répa a kedvencem. Bizony, friss, ropogós répa. Szükségünk van még valamire? Bizony, tojásra. Itt van. Óvatosan. Igen, a tojás könnyen elreped. Rendben. Ügyes vagy, Bing. Ezzel meg is volnánk. Ó, egy valamit mégis elfelejtettem. Mit? A finomságot vacsora után. Ó, miféle finomságot? Nos, szeretnéd te kiválasztani? Igen, jól tudok választani. Ilyet kérek. Vehetünk ilyet? Légy szíves, Flop. Hát persze. Répás muffin. Az az én kedvencem is. Ez lesz az enyém. Ez pedig a tied. Remek választás. Nos, ez minden? Igen, azt hiszem ennyi. Egy káposzta. És 6 darab répa. És a tojások. Jaj, ez repett volna? Nem, semmi baja. Akkor jó, parancsolj. 4,50-et kérek. Jó étvágyat a vacsorához. Köszönjük, Paula. Hol van Bing? Indulunk. Még meg kell főzni a vacsorát. Igen, vacsi! Hát itt vagy. Gyerünk, menjünk haza. Viszlát, Flop. Szia, Bing. Hello, szia, Bello. Paula. Szia, Arlo. Flop, segíthetek neked vacsorát készíteni? Persze. Nagyon örülnék neki. Hello. Jó tudna napot. Segíteni? A könyvtárat keresem. Ó, igen. Menjen el az utca végéig, ott forduljon jobbra, aztán a lámpánál balra. A könyvtár a jobb oldalon lesz. Köszönöm az útbaigazítást, nagyon kedves. Igazán nincs mit.
Viszlát! Viszlát! Ó, mi van nálad, Bing? Nyalóka, epres ízű. És mondd csak, honnan szerezted? Az enyém, a boltban találtam. Ó, na és kifizettük a nyalókát? Nem. Ó, hát, ha nem fizettünk érte, attól tartok, hogy akkor ez még mindig Pauláé. Ó, megtarthatom. Nem lehet, Bing. Nem a tiéd. Miért nem? Ha fizetés nélkül hozol el valamit, az nagyon csúnya dolog, tudod? Azt lopásnak hívják, Bing. Ó, visszaadhatom. Igen, visszaadhatnád, de gondolod, hogy valaki megvenné ezek után? Nem. Már megnyaltam. Úgy van, már nem adhatod vissza. Ó, nem tudtam, hogy ez lopásnak számít. Ne haragudj rám, Flop. Tudom, Bing. Mit szólnál, ha visszamennénk és beszélnénk Paulával? Ó, jól van. Menjünk. Hello, Bing. Hello, Flop. Hamar visszajöttetek. Szia, Paula. Szia, Paula. Csak bátran. Nagyon sajnálom, Paula. Nem értem, Bing. Micsodát? Elloptam a nyalókát. Nem tudtam, hogy azt csinálom. Már megnyaltam. Ó, értem. Szeretnéd, hogy visszavegyem? Igen. Köszönöm. Nem kellett volna elvinned a nyalókát, de bátran tetted, hogy bocsánatot kértél. Ó, köszönöm, Paula. És akkor most kifizetjük a nyalókát is. Tessék. Köszönöm. Megvan. Fizethetnénk a nyalókáért. Ezzel. Ó, köszönöm, Bing. Nagyon kedves tőled. De erre semmi szükség. Flop már kifizette a nyalókát, szóval tessék, ez a tiéd. Köszönöm szépen. Ügyes vagy, Bing Nyuszi. Menjünk. Szia, Paula. Viszlát, Bing. Viszlát, Flop. Hello, Bello. Segítettem Flopnak bevásárolni vacsorára. Ügyes segítő vagyok. De aztán elvettem egy nyalókát, és nem fizettem érte. Ezt úgy hívják, hogy lopás. Ez nem szép dolog. Nem adhattam vissza, mert már megnyaltam. Szóval bocsánatot kértem Paulától. De aztán Flop kifizette a nyalókát. Én pedig visszaadtam a répás muffinomat, de Paula nem engedte, mert az már az enyém volt. A bocsánatkérés amolyan Bing szokás. Most már megehetem a muffinomat? Meg. Szula! Nem szabad a falra festeni. Semmi baj, Bing. Én kértem meg rá, hogy segítsen falfestményeket készíteni a falakra. Én festem az eget. Ó, falfestés! Én fát festek, egy hatalmasat. Szeretnél csatlakozni? Ó, igen, nagyon szívesen segítenék. Az én falfestményem itt lesz. A tied legyen mondjuk ott. Tessék, így. Így, né? Nos, mit fog nekünk festeni ez a kis nyuszi? Csinálok egy szivárványt. Mit szólnál, ha megfesteném a füvet a fa alá? Jó, rendben, ott lent. Óvatosan, a sok festék az ecsetedről lecsöppenhet. Sárga lett a kobakom. Magasabbnak kell lennem. Van valami, amire ráállhatsz? Megkaphatom azt a sámlit? Hogyne. Parancsolj, Bing! Most már eléred az égboltot. Óvatosan. Bing! Add csak! Megmutatom, hogyan csináld. Belemártod, lehúzod. Tessék! Így már nem csöpök.
Hé, te kis rossz csont! Gyere csak vissza! Belemártod. Belemártom. Lehúzod. Ó, lehúzom. Ez az. Nem csöpög. Milyen csodálatos falfestményünk lesz. Egy pazar kis fával és sok-sok színnel. Melyik a következő szín? A piros. Bing, ne! Használd a piros ecsetet! De ez a piros. Ah, nézzétek, narancssárga! Mert összekeverted! Tudod, Bing, ha a piros ecsetet használod, nem keverednek össze a színek. Tessék, itt van! Ne feledd, belemártod. Belemártod. Lehúzod. Lehúzom. És már nem is csöpög. Bing! Ajjaj! A fám! Elmaszatoltad a törzsét! Ó, ne haragudj, Szula! Ne! Most még maszatosabb lett! A legjobb lesz, ha ide húzzuk a sámlidat, hogy ne ronsd el Szula munkáját. És most a zöld! Ó, a zöld festék kell a levelekhez. Nekem is kell a zöld a szivárványhoz. Bing, miért nem adod oda Szulának az ecsetet? Te pedig megkapod ezt. Belemártom, lehúzom. Ó, még mindig nagyon csöpög. Jau! Pötty! Pötty! Hé! Pötty! Pötty! Bing! Elrontottad a fámat! Ó! Oh. Hoppá! A szivárványod megolvadt és elfolyt! Flop! Lefolyik a szivárványom! Igen, látom! Tönkretetted az egészet! Ó, Szula! Úgy tűnik, hogy Bing szivárványából rád is került egy pici. Gyere, megmosakszunk! Rendben! Miért olvad el a szivárványom, Flop? Vajon miért? Ó, nem húztam le az ecsetemet. Bizony. Összecsepegtettem Szula fáját. Hát igen, szép színes lett. Sajnálom, Szula, nem akartam összefestékezni a fádat. Most már nem szép, undi. Viszont színpompás. Nocsak, honnan jöttek ezek a csoda szép virágok? Hol? Én nem látok virágokat. Én igen, ott vannak. Virágokat csináltam. Ó, milyen szépek. Ó, én is szeretnék ilyet. Ó, szivárványvirágok. Úgy van, szivárványvirágok. Pötty, pötty. Csak utánad, Ama. Köszönöm. Pötty. És így. Nézd, milyen szép lett a fád. Nagyon tetszik. Gyönyörű szivárványvirágokkal. Ez a szivárványfát festettünk. Elkészült? Igen, kész van. Ügyes vagy, Bing Nyuszi, és te is nagyon ügyes vagy, Szula. Sziasztok! Ma falfestményt készítettünk. Egy hatalmas szivárványt festettem az égre. Először a festékbe mártottam az ecsetet, de elfelejtettem letörölni. Ezért a szivárványom lecsöpögött Szula fájára, és ő ettől nagyon-nagyon mérges lett, én pedig szomorú. De aztán, amikor oda néztünk, láttuk, hogy virágot csináltam a kezemmel. Szóval még több virágot festettünk rá. Szerintem igazán szép lett. A falfestmény készítés amolyan Bing szokás. Virágok. Háp, háp, háp! Kicsi-kicsi kacsák! Háp, háp, háp! Ó, nézzétek! Kicsi-kicsi kacsa! Ez nem is kacsa, hanem egy galamb. Miért nem repül el, Flop?
mert a szobor képes mozdulatlanul maradni. Meg sem moccan. Ó, meg sem moccan. Etessük meg a kacsákat. Jó! Kicsi-kicsi kacsa! Háp, háp, háp! Kicsi-kicsi kacsa! Háp, háp, háp! Ó, hol vannak a kacsák? Majd ide jönnek. Adj nekik enni. Nem kell sok. Csak egy morzsányi. Bing! Nézd! Ott van egy! Hol? Ott! Oh. Hol? Én nem látom. Happy! Happy! Hová tűntek? Mozdulatlan. Ó, mozdulatlan. Bing. Mozdulatlan. Mozdulatlan. Happy. Bing. Flop. Miért nem jött hozzám közelebb? Mert nem maradtál csendben. Azért, Bing. Oh. Elijeszted a kacsát ezzel a bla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 bl
én. Hap, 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 akkor próbálkozz meg újra, de ezúttal maradj csendben és mozdulatlan. Mozdulatlan. Bizony. Ó, nézd csak Szulát. Ó, oda csalogatta mindet. Adj nekik Eledelt. Csak egy pici morzsányit. Ez csalogató lehet. Tessék, van még belőle. Egyétek csak. Nyam-nyam. Ó, ízlik neki. Ó, adjak még neki szerinted? Igen, még egy kicsit. De ezúttal ne feledd, mozdulatlan. És ó, ó. Ajjaj. Mi? Hé, ez nem igazság. Ne feledd, Bing, maradj mozdulatlan, és rendben, akkor adok neki még többet. Nem muszáj annyit. Na, ó, ez talán túl sok is. De ha ízlik neki. Nézd, Flop, mind megeszi. Na hát! Ennyi volt, Bing. Mind elfogyott. Ó! Szulának van még. Szulá, kérhetek az eleségedből? Nézd, mekkora kacsám van! Bing, ez nem kacsa, hanem lúd. Megeszi a maradékot is! Bizony. A lúd azt hiszi, minden ennivaló az övé. Irigy, lúd! Elszaladt? Nem tetszett ez a nagy lúd. Hangos volt, és azt mondta, gá, gá, gá! Bizony. És elijesztette a kacsákat. Mindet? Mozdulatlan. Gyere csak, Hápi. Csak egy kis morzsányit. Ó,
mozdulatlan. Csíkis. Örülök, Bing Nyuszi. Pápa Happy. Sziasztok! Makacsákat etettünk, de mind Szulához úsztak. Flop arra kért, maradjak mozdulatlan, és nagyon csendben, hogy hozzám is oda jöjjenek. De aztán jött egy nagy lúd, azt mondta gá, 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 és megijedtem, aztán jött Flop, és bum, és a lúd elrepült. Ha csendben maradsz és mozdulatlan, a kacsák hozzád is oda fognak menni. A kacsa etetés, amolyan Bing szokás. De Csík is.